Ez olyan érdekes, amikor, tehát én, hogyha visszaemlékszem a középsulis éveimre, tudtuk, hogy van iskolapszichológus, meg úgy azért néha megfordult a fejünkbe, hogy hát ő mégis ott van, meg mi szerettük is, Lehel volt Igen, nálunk a kósba, és szerettük az óráit is, meg vagányok voltak a témák, de úgy valamiért nekem az olyan, tehát nem tudok én arra példát mondani, hogy úgy valaki lement volna hozzá néha szünetbe, meg meglátogatta volna, meg nem is nagyon tudok olyanokat, hogy egyáltalán valaki vette nagy azt a titokban. szolgáltatását. Hogy egyébként egy iskolapszichológusnak amúgy, ha jól tudom, akkor ez is hozzá tartozik, hogy egyébként bekopogtat bárki hozzá, Igen. aki akar, ugye, meg mehet, meg... Igen, ez érdekes, hogy ezt mondod, hogy lement, mert ugye a kabineteink tényleg lent vannak. Igen, ez valami Érted? tényleg így. Ugye a Refiben például ott van az ókollégium épülete, és a gyerekek ott vannak a nagyiskolában, legtöbben az 1-4-esek az ókollégiumban, és az én kabinetem is lent van, egy régi háló van átalakítva, és az az igazság, hogy egész át kell jönni a nagyiskolán, a kicsi iskolán, és ott lejönnek a labirintusba valahol, ott van a kabinet, és egyszer egy diákom először jött, mondtam, hogy na gyere, vezetlek, mert ha nem találod meg, és azt mondja, hogy tanárnéni, aki magát megtalálja, az megél. Ez már megoldotta a problémáit. Az már a nagyján túl van. De, tehát hogy mondjam, van, aki nem, tehát hogy neki nem feszélyezi magát, hogy oda jönnek folyósón, óra után kijönnek, mondják, hogy időpontot kérek, van, de ez most már egyre gyakoribb. Igen, pont ezért akartam megkérdezni, mert talán még ezelőtt, mikor 14 éve, mikor én még suliztam, akkor azért úgy még nem volt ekkora, hát mondjuk így, hogy ilyen hype-ja, vagy nem voltak ennyire nyitottak erre az emberek, na röviden fogalmazva, viszont most azért már látjuk, hogy egyre többen próbálják az emberek továbbadni ezt a témát, hogy ez azért fontos lehet, meg fontos Igen. is a mentális egészség. És pont ezért akartam megkérdezni, hogy ez látszik-e a diákokon is, hogy mutatnak ki hajlandóságot, hogy az is sűrűbben, mondjuk 10 évvel összehasonlítva, vagy Igen. 2003-hoz képest most már gondolom azért számottevő, hogy hányan mennek oda le. Abszolút, abszolút, abszolút. Tehát nagyon nagy a változás. Tehát ez, szerintem én úgy érzékeltem, hogy ez fokozatosan zajlott. Eleinte azért még úgy be kellett mutatkozzunk, be kellett menjünk az osztályokba, el kellett mondjuk, hogy én legalábbis, hogy ki vagyok, miért vagyok itt, miért jó, hogyha lejön, beszélgettünk, stb. Mibe tudnék én segíteni neki. Na de most már azért tudják, az az igazság, hogy tényleg én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy ugye 20 éve, több mint 20 éve, 21 éve egy intézményben vagyok. Tehát már a volt diákjaim gyerekei járnak, és hozzák el a gyerekeiket. Ez nagyon érdekes, és nagyon szép ez az íve ennek a dolognak. Úgyhogy én már megszoktak engem, úgy ilyen őskövület formának tekintenek, úgyhogy tudják, hogy ott vagyok, tudják, én azt érzékelem, hogy tudják, hogy ott vagyok háttérben, hát mondjuk van, amikor az egyéniségem nem engedi meg a hátteret, van, amikor ők ráncigálnak ki egy téma, vagy egy dolog kapcsán, hogy akkor most már tessék kiállni, vagy elmondani a véleményét tanárnő, és akkor elmondom, de amúgy szeretek háttérben maradni, és az, akinek igénye van, aki szeretne, nem szeretek nyomulni. Tehát én egy nagyon tapintatos ember vagyok, azt is igénylem, és ezt is adom. Tehát, hogyha ő igényli, akkor tudja, hogy hol talál meg, ha pedig szüksége van rám, akkor tényleg igyekszem éjszaka is akár válaszolni a messengerekre. Most már ez megy, hogy így Igen. a tanárnénire rá is írnak Messengeren? Abszolút, abszolút. Screenshotokat, fotókat küldenek. Hát elég veszélyes helyzetekről, nehéz helyzetekről, mert nem jó kedvükben, azért örömükben is írnak, de azokat általában nappal. De hogyha történik valami nagyon súlyos az életükbe, vagy aggódnak például egy diáktársuk iránt, ez már nagyon annyira örülök ennek, hogy egyre, így ahogy mondtad, az érzékenység, talán az, hogy megszoktak, talán az, hogy tényleg a pszichoedukációnak köszönhetően most már tudják, hogy mire való egy pszichológus, hogy nem csak őrültekes bolondok járnak hozzá, hanem azért a hétköznapi ember a hétköznapi problémáival nyugodtan megkeresheti, mert hogy valójában ezzel töltött sok évet, hogy a lélek dolgait tanulmányozza, és
És akkor megkérdezik, hogy mi a vélemény, engem tanárnéniznek, tehát hogy ezt mit csináljak, vagy hogy csináljam, vagy ezt látom, ezt tapasztalom, stb. És akkor van úgy, hogy nagyon meg vannak ijedve, és akkor vagy őket bántják, és akkor most már megtanítottam nagyját, hogy mindent screenshotoljanak, amit igen, és akkor átküldik, vagy lefotózzák azt a dolgot, és akkor jelenséget, és akkor írnak. Igen, voltak nehéz helyzetek, de szerencsére így, hogy kiépült az a rendszer, vagy igyekszem kiépíteni tudatosan azt, hogy egymásért felelősek vagyunk, és az, hogy nem indiszkrét és nem nyomulás az, hogyha látom a diáktársamon, hogy úgy beborult nagyon a hangulata, és nem olyan, amilyen mostanában, vagy aggasztó jeleket látok, hogy vagdossa magát, vagy mond olyan mondatokat, hogy hát én meg se érem az érettségit, vagy én már úgy kiszállnék ebből a világból, stb., akkor jelezzék egy felnőttnek, nekem, osztályfőnöknek, bárkinek, és azért, hogy tudjunk időben közbelépni. Ez érdekes, hogy mondtad, hogy úgy azért a háttérből meg nem nyomóz, de van olyan helyzet, amikor elküld valaki mondjuk egy screenshotot, most nyilván nem akarok példákat mesélj, vagy azért nyilván maradjon meg a személyes érintettsége mindenkinek, de van olyan, amikor ő ragaszkodik ahhoz, hogy tanárnéni, itt ez a screenshot, mit kezdjek ezzel a helyzettel, de azért mégse szeretné a diák rossz helyzetbe hozni magát, hogy akkor olyankor mit tud csinálni egy iskolapszichológus, mégiscsak elő kell álljon, nem? Vagy igen. Azt úgy a háttérbe, vagy hogy lehet ezt kezelni, mikor valaki, egy gyerek arra kéri a felnőttet, hogy de ő ebből nem akar rosszat, igen. De mégis látjuk, hogy van valami nagy gond, és azt valahogy meg kell tudni oldani. Pontosan, ez nagyon-nagyon gyakori. Na, itt van a kreativitás. Tehát, hogy itt van az, amikor nagyon-nagyon nagy alok, hogy tudjuk megközelíteni. Ha életveszély van, nem lacafacázok a körökkel, akkor van úgy, hogy egyértelműen akár 12-kor ráírok, és azt mondom, hogy én szeretlélek 8 órakor látni. Vagy értesítem a szülőt, vagy a családot, minden hozzátartozóját mindenképpen, hogy vegyék fel vele a kapcsolatot, hol éppen nincsen otthon, vagy máshol lakik, de mindenképpen, hogyha életveszély van, akkor én megyek, én keresem, és elmondom azt is, hogy jelezték nekem, hogy. És ennyi. Aztán, hogyha bullying van, és annyira még nem életveszély, na akkor ez az, amikor a köröket így még úgy figyelem. Tehát, hogy az a jó, hogy a jelzőrendszer beindul, akkor osztályfőnök, például tornatanárok is nagyon jól működik ez a jelzőrendszer. Én elmondom, hogy mire figyeljenek például a vagdosásoknál, hogyha ilyent látnak, akkor jelezzék nekem. Nagyon sokszor jelzik, én is elmondom, hogy körülbelül hol nézzék ezeket a sebhelyeket, és akkor tudunk segíteni. Tehát akkor már észrevesszük, jelezzük a szülőnek, vagy megkeressük a gyereket. Van úgy nagyon sokszor, hogy ezt ne tessék mondani az anyukának, apukának, ez nehogy kiderüljön, hogy én mondtam, de azt is fontos megértsük, és ezt is próbálom a diákokkal, hogy amikor veszély van, amikor baj van, akkor fontosabb az, hogy meg tudjuk tenni a kezdő lépéseket, mint az, hogy most akkor kiderüljön, hogy én most elárultam azt, hogy ő nekem elmondta, hogy vagdossa magát. Tehát, hogy vannak témák, amelyikben hamarabb lépek. Ez azért egy kicsit ijesztően hangzott, hogy nagyon sokszor a sebhelyek, meg úgy ez a két szó egymás mellett, hogy vannak tényleg erre úgy esetek, vagy... Persze. Tehát van... Sok. Sokkal több, mint amennyit akár a szülők tudnak. Ez valahogy nekem elkerült a figyelmemet, tehát nem hallottam, vagy de hogy ez úgy most hirtelen olyan ijesztő volt nekem, hogy tényleg vannak ilyenek is. Igen, azért mondok, mert hogy ez is változott az idők folyamán, hogyha már ennél tartunk. Eleinte, tehát hogy régebben több évvel ezelőtt akár az alkaron voltak, combon, most a hason. Tehát, hogy a szülőket ugye azért persze nem kell rányítani a fürdőszobában, nem arról van szó, de azért most már azért, hogy aki ezt megteszi, azért most már nagyon figyel arra, hogy
olyan területen, ahol például tornaórán, hogyha levetközik, ne látszódjon. Uh-huh. Jó, tehát akkor ugorjunk egy picit ebbe bele, hogy miért akarja egy gyerek ezt csinálni, mert hogy gondolom nem öngyilkossági kísérlet, mert nem. Közel de van. lehet, de az is, aha. Igen. Vagy van valami, mert hogy azt képzelem el, hogy ha has, akkor talán valami neki a testi adottságaival lehet valami gondja, vagy ez teljesen egy valami olyan nyomasztó téma, amivel ő csak úgy dönt, hogy kárt akar okozni, vagy mi ennek a kiindító rugója? Igen, elmondtad az egyik nagyon fontos, az, hogy nagyon nyomasztó. Tehát, hogy van, mindenképpen mély depresszió van, amikor ő falcol. Tehát, hogy ott a háttérben már kialakult egy mély depresszió. Ez egy olyan feszültségcsökkentő viselkedés, az, hogy megvágja magát, amikor akkora a belső feszültség, belső nyomás, belső szomorúság, elkeseredettség, hogy egyszerűen valami feszültségoldásként használja ezt a vágást, amivel ugye egy intenzív fájdalmat okoz, de mintha nekem is rettenetesen furcsa, őszintén, de mindig meg szoktam kérdezni, mit éreznek, vagy mitől jó ez, mert én annyira félek, amikor egy injekciót kellett beadjak magamnak, már attól is ki voltam készülve, és behunytam a szemem, és leültem, hogy nehogy elájuljak, hogy ezt a kicsit ült valahogy szúrjam be a bőrömbe, de hogy és nagyon nehéz ezt így megértenem, hogy egy hosszú vágást hogy tud magának, de hogy valahogy azt mondták, hogy az egy olyan megkönnyebbülést, oldódást hoz neki, hogy azt a nagy belső nyomást így csökkenti. Mint hogyha itt eresztenék ki a gőzt. Igen. Uh-huh. Jó, nem akartam ennyire mélyen kezdeni, de azért nem akarom azt se felejteni, hogy el szoktam egy pici életrajz formát olvasni, hogy azért mégis úgy szoktam mondani, hogy helyezzük fel a térképre a meghívottat, aztán folytatjuk tovább. Szalai Zsuzsanna 1979-ben született Székelyudvarhelyen. A Benedek Kelek tanítóképzőben tanítói és óvonői képzést kapott, majd a Bábes-Bolyai Tudományegyetem pszichológia és nevelés tudományok kar pszichológia szakán pszichológusi alapképzést és tanári végzettséget szerzett. Az egyetemi évek után számos képzésen vett részt, melyek rengeteg a szakmához fűződő témákban mélyítették tudását. Mozgássérültek rehabilitációjának segítése, asszisztensi és terapeuta képzés, játék és bábterápiás képzés, szexuálterapeuta képzés, resztoratív konfliktuskezelés, gyászfeldolgozás, kognitív viselkedésterápia és pszichodrámok képzések. Munkahelyi tapasztalatot szerzett a Székelyudvarhelyi Polgármesteri Hivatal keretén működő Budvár Szociális Központnál, mint pszichológus. 2003-tól iskolapszichológusként dolgozik és tanít a Bacskamadarasi Kisgergely Református Gimnáziumban, 97 és 2008 között mesemondóként, szerkesztőként dolgozott a Prima Rádiónál. 2005 és 2011-ig MÜTV, a Székelyudvarhelyi Egyetemi Központ óraadó tanára volt, tematikus csoportokat vezet, az alábbi témákban női és vegyes önismereti csoportok, karriertanácsadás, pályaorientáció, szakmai fejlődés pedagógusok számára, csapatépítő csoportok, tanulásmódszertan, pozitív testkép csoportok. 2002 óta egyéni tanácsadás és gyerekterápia, illetve páros tanácsadás témákban dolgozik kliensekkel. Előadásokat tart pszichológiai témákban, hazai és nemzetközi rendezvényeken, 2014 óta jegyzeteket ír a Nőileg Erdélyi magazinba. 2006 óta házas, 2 serdülő gyerek boldog édesanyja. Hobbiai közé tartoznak olvasás, filmnézés, testmozgás, játszás, fotózás, meditáció, kreatív írás. Fontos számára a meghitt kapcsolatok, énidő, csend, nyár, tenger, gyerekek, játék, tánc, zenehallgatás, humor, tisztelet, érzékenység és Isten. Elmondása szerint azért lett iskolapszichológus, mert szomorú kisdiák volt, aki magán kellett segítsen. Hogy tud valaki magán segíteni? Akkor hogy tudtam? Amikor olyan szomorú voltam? Hát az az igazság, hogy most felnőtt koromra derült ki, hogy egy nagyfokú hiperaktivitás jellemez. Figyelemzavar annyira nem, de hiperaktív elmével születtem,
ami 1-4-ben is megnyilvánult, de ott inkább a figyelemzavar. Tehát annak idején még én a Ceausescu időben voltam 1-4-es, és jegyeket kaptunk. És nagyon rosszul startoltam. Nem akartam, tehát én nagyon nehezen szoktam meg az intézményes kereteket. Óvodába és megszöktem 3-ból 1-be valahogy kiártam, ott nagy kényszergetve. Aztán 1-4-ben, tehát első osztályban nem akartam menni, nem éreztem jól magam, nem is nagyon találkoztam egy értő-érző tanítónővel. Nagyon szomorú voltam, és tele voltam 4-essel, 5-össel, az az igazság. És édesanyámék is nagyon aggódtak, tehát én egy értelmiségi családból származom, édesanyám pedagógus, édesapám mérnök ember volt, és emlékszem egy ilyen a beszélgetésükre, hogy nagyon el voltak keseredve, és nem értették, hogy mi ez a sok rossz jegy, és beszélgettek a konyhába, hogy hát mondta anyukám, hogy te Ernő, hát lehet, hogy ez a Leánka buta. Hogy úgy próbálták ők is úgy realizálni, hogy de hát ők nem így gondolták, de hát mégis a jegyei úgy nem voltak meggyőződve, csak úgy felvetették, és én ezt hallottam. Na hát ez nekem titokba, vagy úgy ők tudták, hogy te hallod? Nem tudták, hogy én hallom. Ők csak úgy maguk közt próbálták megérteni a helyzetet, nem tudták, hogy én hallom. Én ezt nagyon-nagyon, tehát én erre mai napig emlékszem erre a mondatra, és én azt éreztem magamban, hogy hát én nem vagyok buta, csak valahogy nem, nagyon elveszettnek éreztem magam. És az az igazság, hogy peremre szorultam, akkor az osztályban a tanítónő még talán egy picit érzéketlen is volt velem, és egy ilyen helyzetnél, amikor édesanyám így észrevette, hogy érzéketlen is velem, meg picit ott megtérengetett jobbra-balra, akkor azt mondta, hogy na itt most pont elég volt, kész. Kivette az osztályból, és áttette egy másik osztályba 4-re, ott viszont találkoztam egy nagyon értő, érző, kedves, szeretetteljes tanítónénivel, befogadott az osztály, és ez annyira másként hatott rám, hogy teljesen kivirágoztam, tudtam tanulni, és mindig az első 3-4-5 tanuló közt voltam. Én nagyon elkeseredett voltam, mert kicsit azt éreztem, hogy mintha a szüleim se hinnének bennem, és valahogy magamnak kellett, úgy éreztem, hogy magányos vagyok, nagyon magányos voltam. Édesapám úgy azért, tehát bátorítottak, mert mindig bátorítottak, csak ők se értették, és tehetetlenek voltak akkor, addig a pontig, amikor anyukám azt mondta, hogy na kész, itt befejeztük a próbálkozást, itt váltunk, és ennek kicsit azt éreztem addig el, hogy magamra vagyok, ebben az egész iskolában nincs egy olyan ember, aki engem szeretne, aki engem értene, és talán biztos, hogy ez volt a motivációm. Azért, ott annál az osztályváltásnál ez így mondhatni, ilyen nagyon ollóvágásszerűen teljesen le is járt, vagy azért úgy ennek volt egy átmenete, hogy azért tehát maga ez a figyelemzavaros, meg ez a hiperaktivitás, és utána ez ilyen teljesen lecsökkent, vagy eltűnt. Tehát tud nem ez ennyire hirtelen eltűnni? Vagy... Dehogy nem is tűnt el, most is az vagyok. Tehát most is belekezdek 600 verzióba, 600 dologba, tehát hogy most már annyi változott, hogy tehát hogy annyira szorgalmas és ambiciózus azért vagyok, hogy megtanultam, kidolgoztam magamnak már egész 5-8 alatt és 9-12-ben olyan tanulási módszert, amiben valahogy mégis hatékony tudok lenni, tehát jó teljesítményt tudok elérni, de nekem nagyon komoly beosztott napi rendem volt például a tanulásnál. Tehát én ezt felismertem, hogy napi rendet kell készítsek, meg volt a délelőtti, délutáni tanulási idők például, gyakran kellett szünetekkel váltakoztassam, gyakran kellett elmenjek sportolni, vagy szórakozni, tehát kitapasztaltam a saját módszeremet. Jó, akkor ennek egy kicsit járjunk a mélyére, mert nagyon magamra ismertem, és most akaratlanul, de ki fogom használni ezt az alkalmat. Tud egy ilyen típusú ember órarendet szabni magának? Igen, ez is a cél, a felnőtt. Tehát ez a cél, meg ezt szeretné ez a típusú ember, vagy... Hát
muszáj lesz, hogyha hatékony akar lenni, mert az az egy gond, hogy annyi ötlete, annyi impulzus, annyira aktív szellemileg is általában van, aki mozgásban nyilvánul meg, nálam inkább szellemileg nyilvánul meg, hogy 1.000.001 ötletem van, el is kezdem, és akkor futnak össze, tehát csapnak össze a fejem fölött a hullámok, az az érzésem, és ahhoz, hogy én egy cél, tehát hogy mindig például az a másik dolog, hogy rengeteg dolog van, de akkor megtanultam prioritizálni, tehát hogy fontossági sorrendet. Lehet, hogy most ehhez is kedvem van, de akkor most itt vannak a határidők, itt kötelez engem ez a dolog, ez a fontos, és akkor most erre fókuszálom. És ez muszáj egy kicsi önuralommal a hiperaktív gyerek, tehát a gyereket is erre neveljük, hogy próbáljon meg szelektálni, próbáljon meg fókuszt minél hosszabb ideig egy tevékenységen tartani, de közben nagyon fontos a pihenés, a váltakoztatás. Nekem is az volt, hogy kimentem pályára szaladni. Tudtam, hogy hétig tudok figyelni, utána megyek a csajokkal, mit tudom én, bulizni, vagy dumálni, vagy nem tudom mit. Tehát ki kellett váltakoztassam a tevékenységeket. Ezek a típusú emberek érzik azt, hogy oké, hogy prioritizálják a témáikat, de viszont akkor akarva, akaratlanul, amik a prioritási lista végén vannak, vagy a 3., 4. helyen vannak, azok nem is lesznek olyan szinten, olyan profin mondjuk elvégezve, és akkor jön az az érzés, hogy jó, de akkor az nem olyan jó, mint amit szerettem volna. És akkor jön ez az összecsapott felhő, ezt hogy lehet ezt az érzést kezelni, mert valahol ezt látom a legnagyobb problémájának, hogy az, aki belefog több mindenbe, azt gondolom azért szeretné is azt mind megcsinálni profin. Igen. Na, itt jön a másik dolog, hogy hát én csak... Tehát a maximalizmus, tehát hogy ezt kell akkor magunkban, mert az egy dolog, hogy belekezdünk, mert sok minden érdekli az ilyen típusú ember, gyereket, felnőttet. De hogy azt azért jó, hogyha magunkmal meg tudjuk beszélni, hogy és diákoknak is őszintén ezt tanítom. Én azt mondom, tisztán kereken, az, aki elvégzi úgy szintízessel, vagy 9 nem tudom hánnyal az iskolát, hogy egy jó nagy 3-as, a 4-ese nem volt, hát az nem diák, tehát hogy az nem kész. Tehát meg kell érezni azt is, amikor kapok egy jó büdös 3-ast. Amikor én is egyszer kaptam egy jó nagy 2-est, a szemem felakadt tényleg. De hogy meg kell érezni mind a két szituációt, azt is, hogy igen, lehet, hogy én azt gondoltam, hogy fú, de jó vagyok, de hogy kihúztam egy olyan tételt, vagy elkapott a tanár egy olyan témába, amiben, azt éppen, hogy átlapoztam, vagy átselapoztam. És van így. És ez jó edzés a maximalizmus ellen, én azt tapasztalom, mert hogy azt kell megbeszéljük magunk, én azt tanácsolnám az ilyen típusú személyeknek, hogy melyek azok a tevékenységek, amelyekben úgy gondolom, hogy na ebben elvárok magamtól nagyon jót. Magamtól, nem más, tehát hogy nem külső mércével. Tehát amit, én azt is szoktam, sportolókkal is dolgozok, hogy ami tőle telhető a pályán, a kosáron, amikor fent vagy, megteszel mindent a pályán. És utána elengeded a történetet. Ha nyertél, jó, ha nem, másodrangú. De hogy amikor ott vagy, maximálisra viszed azt, ami belőled jön. És akkor legyenek azok a témák, vagy területek, amelyekben azt mondod, hogy na, itt jó lesz egy 7-es, 8-as, vagy itt azt mondjuk, hogy na, ezt éppen, hogy pipáljuk ki, legyen meg, stb. Tehát, hogy fontos, hogy ezt magunkkal megbeszéljük, mert hogy irreális célt ezt, hogy mindenben, tehát még az utolsókban is legyünk nagyon jók, hát ez nagyon szép és nagyon jó, csak éppenséggel ez azzal jár, hogy kimerítjük magunkat. Nem? Te nem tapasztalod? De minden percben. Meg ilyenkor van egy olyan érzés is az emberekben, ez is valószínű, hogy már egy picit mondhatni beteges, hogy nem tudja megélni azt a pillanatot, amiben pont van, mert már azon ketyeg, hogy a következőnél mi történik, illetve hogy a következőbe mekkora szintet tud teljesíteni. Most hozok egy példát, mondjuk, ha valaki dolgozik,
és sokat kell dolgozzon pont azon a héten, vagy azon az időszakban, akkor azon ketyeg, hogy jó, de nem vagyok a barátnőmmel, ha mondjuk diák, vagy nem vagyok a barátaimmal, vagy ha mondjuk egy anya, akkor nem vagyok a gyerekemmel. Ha pedig a gyerekkel van, vagy a barátaival van, vagy épp sportol, akkor meg azon ketyeg, hogy hát de nekem most nem kellene tanulnom, de nekem most nem kellene dolgoznom. És folyamatosan egyikből ugrálok a másikba úgy, hogy igazából egyiket se élem meg, hanem amikor váltok, akkor a másikat érzem hiánynak, igen, vagy gyengeségnek. Hát igen, ez egy boldogtalansághoz vezető út. Ez is egy eléggé, tehát elég sok embertől hallom. Tudom. Ezt. Én is vagyok így sokszor. De tudod, mit gyakorolok? Van a pszichológiának van egy terápiában is egy ilyen út, hogy mindfulness, tehát hogy a tudatos jelenlét. Meditáción alapul, keleti módszeren is alapul. Tehát arra tudatosan figyelni, hogy amiben éppen vagyok, ott legyek jelen. Tehát, hogy akkor ott érezzem az érzékeket, lássam a környezetemet, halljam a környezetemet, minél több helyi, tehát aktuális ingerre fókuszáljak, és ott legyek jelen, ahol éppen vagyok. Ez nagyon gyakori jelenség. Most mondjuk szerinted ez miért jön? Miért egy ilyen népbetegség? Nem, most már nem betegség, mert minden nap patologizáljunk, de jellemző így a mai... Valahova oda tudom visszavezetni, hogy annyira sok egyébként az inger is, igen, hogy egyszerűen ehhez szokunk hozzá, hogy valahol egy olyan nap, amikor ilyen nagyon-nagyon csend van, és nagyon idilli minden, az egy kicsit olyan, mint hogyha egy ilyen mese lenne. Tehát, hogy nem tudjuk ma már elképzelni azt a leegyszerűsített napot, amit mondjuk én fel tudok idézni a gyerekkoromból, hogy tehát most látok egy gyereket, mondjuk egy 8 éves gyereket, és visszagondolok, én mit csináltam 8 évesen, én kint voltam az udvaron, és kerestem 2 követ, és összeütöttem. Most mondtam igen, egy butaságot, de hogy ennyi volt maximum. Igen. Vagy lehet, hogy ki tudtam sírni azt, hogy na jó, na gyere, egy kicsit nézhessek tévét, mert akkor abban az időben már volt, de hogy az egy annyira minimális dolog volt, hogy szinte nem is... Sokszor azért nem néztünk rajzfilmet, mert már az a 2-3-4 rajzfilm volt, amit egyébként igen, már ismertünk, és untuk. Most, ha összehasonlítom egy 8 évesnek az életével, hát most bármit csinálhat, bármilyen szinten, bármennyi mennyiségben, és körülötte van 16 olyan dolog, amivel tud foglalkozni. Valahogy ezt látom a felnőtteken is, hogy egyszerűen nem tudnak lecsillapodni 1-2 témába, és azt nem is tudják beosztani. Igen. Sajnos én is ezt látom, de hogy miközben beszéltél, eszembe jutott már egy tanulmány, hogy Amerikában már beszélnek a 20 évesek kiégéséről. És ez nagyon jellemző. Sajnos ennek már a kezdeti jelei a nyugati társadalmakban is megjelentek, mert hogy mondtad, hogy a mai gyermek így van, nagyon ingerek által bombázott, és egy csomó inger impulzus kéri a mi reakciónkat, figyelmünket kéri. És ebben nagyon nehéz önkontrollt gyakorolni, vagy egyáltalán egy fiatal nem is gyereket, nem, amelyiknek még az önkontrollért, szabályozásért felelős prefrontális lebeny még nincsen teljesen annyira megérve, hogy ő azt tudja mondani, hogy jó, azt mondtam anyának, hogy 10 percet telefonozok, akkor letelt a 10 perc, jó, letettem, nincs ez a gyerek, én még egyet se láttam ilyet. Tehát, hogy sőt, felnőtt is mondja, hogy beállítja a telefonját, hogy kikapcsoljon, de hát aztán utána 2 nap múlva kikapcsolja ezt a beállítást. Tehát, hogy nagyon nehéz a dolgunk. Ahhoz képest, ahogy mondtad, hogy gyerekkorodban, és akár az én gyerekkoromban, amikor úgy kicsaptuk tényleg magunkat a kapun, hogy édesanyám még azt se tudták, hogy 4 órától 8 óráig hol voltunk, és valójában mi összejártuk Kassát, Budát, valójában az egész Budvárt, mert akkor ennyi medve nem volt tényleg, összejártunk mindent, azt se tudták, hol vagyunk, beleestünk a Küküllőbe, lecsúsztunk a Budváron, nagyon veszélyes helyeken voltunk mai szülői szemmel nézve, de akkor ezt nem így éltük meg. És teljesen más volt, nem volt. Hát mi Kaszkádori Rüsszulóit néztük, Smihályellát, és nálunk ennyi volt az egész, de hogy most teljesen más.
és nem várható el egy gyerektől még, ezt mondjuk mi kell valahogy oda neveljük, hogy tartsa a korlátokat, de az az igazság, hogy nem vagyunk helikopterszülők, és ne is legyünk helikopterszülők, aki állandóan ott masírozik fölötte, és nézi, hogy játszik-e. Viszont azt nagyon kulcskompetenciának gondolom a felnövekvő fiatalok és felnőttek esetében, hogy tudatosan kialakítjuk-e magunkban, és ez nagyon sok, és tudatos erőfeszítést igényel, hogy állandóan szelektáljam az engem ért ingereket, és azt mondjam, hogy most lehet, hogy tudatosan lekapcsolom a telefonomat, semmilyen üzenetet nem fogadok ezen a délután, mert most éppen lekvárt főzök, vagy a gyerekkel elmegyek egyet horgászni, vagy nem tudom mi, és akkor kész, nem nézek rá a Facebookra, nem nézem meg az üzeneteimet, hanem csak 1-2 óra múlva, amikor. Vagy például nem válaszolok e-mailekre. Nagyon szeretném, hogyha kialakulna nálunk is az a kultúra, munkaadók részéről is, hogy egyszerűen illetlenség és szabálysértés legyen, nem munkaidőben alkalmazottra ráírni, vagy valamilyen beszámolót, vagy bármit kérni. Tehát, hogy kellene tiszteljük azokat az időket, amikor feltöltődünk. Bocsánat. Tehát, ha nincs csend, tehát, hogy ez a nagy inger özön közepette, ha nincsenek töltődési időink, csend, ingerhiány, akkor egyszerűen, mint ahogy Popper könyvében benne van, tehát, hogy lehet elveszejteni az emberiséget, tehát úgy, hogy felpörgetem a ritmust, az életritmust. Tehát, hogy kell tudjuk, hogy ez sajnos, ez a mai világ zenéje, mint a halálra táncoltatott lány balladájában, hogy addig húzzák, és addig táncol a lány, amikor már holtan esik össze. Na ezt föl kell ismerjük, hogy ebbe a táncba viszont nem szabad beállni, és ebbe tudatosan nem szabad beállni, és tudatosan kell a határainkat tartsuk. Tehát, hogyha én nekem van úgy hétvégén, hogy hazamegyek pénteken, szoktam mondani a családomnak, csak nem tudom megcsinálni, mert a gyerekeim serdülőek, amik kicsik voltak, egyszerű volt, hogy na, innen aztán se kisebe. Ez azt jelentette, hogy hétvégén csak mi vagyunk. Most nem akarok fogadni vendéget, én sem szeretném, hogyha hozzám jönne senki, mert hogy mi most a burkunkat bezárjuk. Egyre több helyen olvasom azt a eléggé negatív hozzáállást vagy mondatot, de úgy eléggé gondolkodtató, hogy hát most lesarkítva, meg leegyszerűsítve, de hogy ez a világ most már egy olyan szinten, vagy olyan ez a világ, amiben most már nem tudja senki, tehát nem arra van ez a mai világ most már kitalálva, hogy benne az emberek jól érezzék magukat, hanem inkább az a fontos, hogy mennyire tudnak mondjuk ehhez alkalmazkodni. Tehát nem oda tart ez a társadalom, amiben egy adott közösség, vagy egy adott egyén, vagy egy adott ember jól tudja érezni magát, és ezen gyógyítani csak úgy tud, hogyha megpróbál alkalmazkodni hozzá. Ezen gyógyítani úgy tudsz, hogyha szembe mész a trendekkel. Nem biztos, hogy sikeres leszel a külső mérce szerint. De egy egyén mennyire tud szembe menni a trendekkel, hogyha a kis, nagyobb és még nagyobb közössége nem tud ebbe valamilyen formába társa lenni? Na, ez nagyon jó, amit mondtál, mert eszembe jutott a másik, tehát hogy én is gondolkoztam, nagyon rég gondolkozom ezen, hogy lehetne mégis részt venni a közösségben, a társadalomban, de hogy nem ülni fel erre, hogy jól feltétlenül annyit kell dolgozni, és sikeresnek kell lenni, és mindenhol ott kell lenni, és marketingelni kell magad, és akkor sok pénzt kell keresni, és híresnek kell lenni, és ilyen kocsim kell legyen, és olyan nyaralásom. Na, ezt gondolom én a trendeknek. Ez az, amit sugall a társadalom, külön média, stb. Nem. Én ezt mondom, hogy nem szemben, tehát hogy nem felülni ennek, mert hogy valójában ez egy beteg működést fog eredményezni, és a kis közösségek. Én azt gondolom, hogy tehát hogy én nem szeretnék például híres lenni. Sokszor, mikor mondtad, hogy eljövök podcastra, gondolkoztam, hogy
jaj, hát vajon miért hívtál engem? Hát én dolgozgatok, hát úgy el vagyok, szeretem, amit csinálok, stb., de hogy írok a nőilegben, mit tudom én... Mondtad, hogy veled is csak a baj van. Csak a baj van? Nem gondolom, de van, aki azt gondolja, hogy például elgondoltam, hogy vannak időszakok, amikor úgy érzem, még televízióban is hívnak, hogy túlzottan sok belőlem már a médiában, és hogy van egy olyan érzésem, hogy nem akarom ezt a felkapottságot. Most röhelyesen hangzik, de van, aki megmondja, hogy azt mondja, hogy már a csapból is te folysz. Tényleg úgy tűnök néha, mint a csapból is én folynék, de nem mindig én tehetek róla. És például nem szeretném azt, hogyha túlzottan népszerű lennék, vagy bármi, mert hogy az olyan fokú figyelmet és felkérést és bármit igényel, amit én most már abba az életformában, amiben én szeretnék élni, az már nekem sok. És akkor elgondoltam, hogy jó, akkor legyen meg az én kis közösségem, talán burok. Pont ezt akartam mondani, hogy ez nem lehet amúgy egy burok csak, mert ugye érezhetjük azt, hogy mi már sokak vagyunk, de lehet közben meg az üzenetünk eljuthat nagyon sok olyan ember számára, ahol fontos lehet, és azok az emberek számára meg lehet, hogy nem vagy annyira ismert, vagy meg ez egyébként jó, hogy most nagyon ugrálunk a témák között, igen, bocsi, de hogy ugye nekem ez is egy ilyen örökös ilyen hátizsákom, hogy most már lassan tényleg minden műsorban kibeszéltük, hogy én azt szeretném, hogyha azok az emberek, akiket meg kell szólaljanak, azok megszólalnának. Ebben teljesen igazad van, mert amikor így bebújok a csigaházamba, és azt mondom, hogy na jó, nem posztolok, nem írok semmit, pedig van véleményem egy jó pár dologról, de gondoltam, hogy ne legyen az, hogy ugye már mondták, hogy te aztán, amire véleményed van, azt megírod. Hát ilyen vagyok, megírom. Nem kell elolvasni, lehet görgetni azt a Facebookot, nem kell elolvasni feltétlenül, de volt, amikor tudatosan visszafogom. És utána elgondoltam, Almási Kittinek van egy nagyon jó mondata ezzel kapcsolatban, hogy ha viszont vannak témák, amikben azok a személyek, akiknek akár tapasztalatuk, akár élményük, akár meglátásuk van egy bizonyos témában, mind kivonulnak, pont azért, mert jaj, de mocskos ez a Facebook, so mindenki csak fröcsög, mond, ez az, hogyha ezek a személyek mind kivonulnak, akkor viszont fontos véleményektől, fontos és akár megalapozott érdekes véleményektől fosztjuk meg magunkat. És igen, ebben nagyon jó. Ezt nem is tudtam, hogy így egyetért velem ebbe a gondolattal. Igen, nem gondoltad? Egyébként nem láttam tőle ezt a gondolatot, egyébként nagyon sok interjút meghallgattam vele, meg bele is olvastam az egy-két könyvébe, nem mondom azt, hogy elolvastam, mert hazudnék, de hogy azért beleolvastam egy-két könyvébe, de nem ismertem ezt a gondolatát, de tehát teljes mértékben egyetértek vele. Pont az előző műsorok közt volt, Tamással ezt beszéltük, hogy ő is egy olyan személy, aki ő azt vallja, hogy a sikert hát nem is a sikert, hanem amit ő letett az asztalra, azt ő nem kell hirdesse, hanem ő úgy gondolja, hogy az ott van. De közben meg én azt látom, hogy ebbe a nagy zajba, amit az előbb is mondtunk, vagy beszéltünk, pont valahol ezekre a fehér zajokra lenne szükség. Uh-huh. És egyre többet mondom azt, meg valahol ugye megint ismételjem magamat, ennek a podcastnek is az a lényege, hogy abba a nagy zajba én azt látom, hogy úgy tudunk csak harcolni, ha mi is zajt csinálunk, csak nem olyan zajt, amivel mondjuk még nagyobb problémát okozhatunk, hanem megpróbáljunk egy kicsi ilyen fehér zajt is teremteni, és harcoljunk egymással, hogy legyünk mi is többen, akik most nem csak én, hanem a meghívottam, akik kimondják ezeket. Igen. De közben meg ezzel tényleg mindig harcolnak ezek az emberek, akiket én úgy látok, hogy el kell nem mondják a véleményüket. Tehát most nem akarok én semmiféle formába behozni politikát, tényleg ne is beszéljünk erről, viszont olyan szinten érinthetjük, hogy mikor lejár egy választás, akkor azok, akik nem mondták el a véleményüket, de nem az a döntés született, amit ők úgy legbelül szerettek volna, akkor nincs egy lelkiismeret fuldalás vajon ezekbe az emberekbe, hogy vajon nem tudtam volna én is egy picit hozzátenni ahhoz, hogy igenis elmondjam a véleményemet, vagy hogy tud megváltozni egy politika 10-15 év alatt, hogyha azok az emberek, akik
véleményt kellene formáljanak, egyre jobban eltávolodnak ettől a témától. Hát ez a jelenség nagyon itt jellemző volt Székelyudvarhelyre is, de nem csak. Most már azért a többi városok egy kicsit kinőtték ezt a gyermekbetegséget, de én azt látom, hogy azért Székelyudvarhelyen nagyon-nagyon eluralkodott ez a fajta mentalitás, hogy értelmiségi formáló emberek, akik akár nagy tudással, tapasztalattal, tekintéllyel rendelkeztek, vonultak ki a közéletből, és egyre inkább. Nekem ez aggasztó volt látni. És nagyon sok vitát lefolytattunk mi is a baráti körben ezzel kapcsolatban, hogy van a másik vélemény, hogy ez olyan mocskos, ez olyan hatalmi pocsolya, sárdobálás, stb., hogy ebben nem mocskolom be magam azáltal, hogy részt vegyek, és úgy fejezem ki az elhatárolódásomat, hogy egyáltalán nem megyek el választani vagy szavazni. Én meg tudom érteni ezt az álláspontot is, mert igen, a politika az játszma, tehát az legtöbbször nem tiszta játszma. Ezt azért tudjuk. Tehát, és vannak olyan helyzetek, amiből azért mindenkinek más a rugalmasságos, az érzékenységi küszöbe. Nem mindenki szeret, és nem is bírja ezt a fajta pszichés nyomást, hogy akkor állandóan sakkozunk, hogy a másikat hol lehet obszályba találni. Tehát, hogy és azért elég csúnya játszmákat láttunk. Úgyhogy én meg tudom érteni azt az undort, de és mindig ezért, mert azért igyekszem én is részt venni, amennyire lehet, és a gyerekeket is arra tanítani, mert demokratikus nevelést is tanítok, hogy azért te az állampolgári nem jogod, én azt mondanám, hogy kötelességed, hogy elmond a véleményed, még akkor is, hogyha, mit tudom én, a 3 jelölt helyet úgy fejezed ki, hogy a 4. kicsi általad szerkesztett kis kockára ütöd a pecsétet. Hát ez is egy vélemény. Akkor azt jelenti, hogy nekem ti nem vagytok, opciók. Tehát ennyi. És ez mindenkinek szíve joga. De hogy legyen, amikor helyzet van, vagy amikor bizonyos témák felmerülnek, akkor a tekintélyek, a szakma tekintélyei, akár a tudással, tapasztalattal rendelkező személyek fontos, hogy ne hallgassanak. Ezt egyértelműen most már, persze a sárdobálás fog érkezni, a mocskolódás fog érkezni, a fröcsögés és a hibáztatás fog érkezni, talán emiatt sokan, nekem is volt periódus, amikor nagyon fájtak bizonyos jelzések, de aki kiáll a porondra, ugye, az mindent kap, paradicsomot is, igen. Uh-huh. Jó, picit evezzünk vissza egy előző témához, és ilyen örömmel hallgattam azt, hogy hogyan viszonyulsz te az iskolához, meg az ott levő diákokhoz, meg azt, hogy érezve ezt a pár mondatot azért úgy kiveszed a részed az ottani életből. Viszont mi van azokkal az iskolákkal, ahol mondjuk egy iskolapszichológus lehet, ha nem ennyire aktív, vagy nem veszi ki ennyire a részét ebből az egészből? Igen, ez még mindig nagy hiány nálunk. Sajnos azt kell mondanom, hogy itt az állam és a minisztérium és a nem tudom ki, mindenki, aki politikus és ott van és tehetne, és nem teszi meg, bár megígérgetnék. Most aztán az ígéretek földjén és idejében járunk, hogy a törvény például 500 gyerekre adna, tehát jogilag kellene egy iskolai tanácsadói állást. A lényeg az, hogy akárki eljön ide, elmondja, akár a minisztériumból, hogy hát persze, hát jogunk van ehhez, csak éppen nem hirdetnek meg állásokat, mert hát nincs keret erre. Na hát akkor azért van az, hogy mi, akik dolgozunk, 800 000 diák van, és még ez csak a diák populáció, aztán nem beszélünk még a szülőkkel, ugye, mert a szülőkkel is kell dolgozunk, és akár a kollégákkal is. Tehát, hogy egyszerűen vannak olyan intézmények, akik szakember nélkül maradnak, mert hogy a kollega egy héten 4 településre kell például kiutazzon a saját autójával természetesen, és
tehát ennek a minden szervizdíját fizetve. Tehát azért itt vannak olyan embertelen és tiszteletlen feltételek, amiket még mindig nagyon bántó, én nagyon mondjuk ezért a helyért meg is küzdöttem, helyen vagyok, de akik például csak falvakon és több falut kap egyszerre, ott nem tudja ellátni. Egyáltalán nem tudja ellátni, és igenis azoknak a falusi gyerekeknek, vidéki gyerekeknek is épp annyira joguk van. És épp annyira fontos lenne az ottani pszichoedukáció, hogyha bajajuk van, akkor tudják, hogy kihez forduljanak, tehát itt azért a politikum nagyon sokat tehetne azért, hogy a gyerekek mentális egészsége jobb legyen azáltal, hogy megteremti az állásokat, és nem minden egyes alkalommal elmondják, hogy jaj, hát persze, hogy ne jogilag. Igen, csak éppenséggel nincsen pénz erre most, nagyon sajnos. Úgyhogy ígérgetni lehet, én akkor látom, amikor az állások meg lesznek hirdetve. Egy tanári kar, vagy mondjuk egy tanár, vagy egy tanító ki tudja venni valamilyen szinten ezt a szerepet, hogyha nincsen erre lehetőség, vagy nincsen erre háttérsegítség, vagy azért ez egy ennél nyilván sokkal komplexebb, tehát hogy igen, nem akarom egyáltalán ezt elvenni ettől a dolgot, de hogy ki tudja akkor egyáltalán egy falusi iskolaigazgató valamilyen szinten venni ezt a szerepet ebből, hogy segítse a gyerekeket. Igen. Igen, akármelyik pedagógus, hogy mondjam, tehát azért ide kell egy végzettség, egy szakirányú képzés ehhez ennek a típusú állásnak a betöltéséhez. A pedagógusok viszont tanulnak nagyon minimális, őszintén, nagyon minimális pszichopedagógiát, de hogy még mindig vannak, tehát hogy a tanárképzésnek azért ez még mindig egy hiányos és gyenge pontja, hogy kevés szakmai gyakorlat van, kevés pszichopedagógiát tanulnak, és tényleg a tanárok néha eszköztelenek, akár mint osztályfőnökök is, hogy tudjon beszélgetni, akkor most felmerül egy probléma, ő hogy közelítse meg a diákkal, mert hogy van nagyon sok helyzet, amikor az osztályfőnök is egész nyugodtan hát kivették az osztályfőnöki órákat is, ugye, tehát azért ez nagyon-nagyon nagy hiba. Nagyon nagy hiba, mert a héten mi az, hogy kivették? Hát minimum 2 kellene osztálynevelői munka. Az osztállyal a kontaktusa tanórán tud lenni az osztályfőnöknek, és tanórán ugye az anyaggal is kellene foglalkozni. Rengeteg szervezési probléma van a 9-12-ben, 5-8-ban, amikor meg kell ezeket beszélni. Vannak közösséget érintő problémák, egymással hogy bánunk, stb. Nincsen alkalom ezekre. Nincsen óra. Igen. Ez nem nagyon tudtam. Szomorú. Ezt nem tudtam, és rögtön az jut eszembe, hogy 1-8-as koromban az osztályfőnöki órák, azok egyértelműen ilyen nagyon szigorú, tehát hogy konkrétan mindig valami olyan téma jött be osztályfőnöki órára, amit emlékszem, hogy mi ugyanúgy éltünk meg szinte az esetek 70%-ában, mert hogy volt 30% olyan, amikor lazább volt, vagy épp valakit szíttak fél órán keresztül, és akkor lejárt az osztályfőnöki óra. De az esetek 70%-ában valami olyan téma volt mindig, ami ilyen nagyon tehát mint egy anyag így le lett nyomva rajtunk. Igen, és egyébként jó emlékez nekem, tehát úgy maradt bennem, hogy ott nagyon sok hasznos dolgot elmondtak, és egy ilyen dolgot fel is tudok idézni, ami talán egy kicsit ilyen betegesen bennem maradt, de valahol egy pozitívum, hogy volt egy olyan óra, amikor a tápanyagokban, illetve az ételekbe belerakott mindenféle ilyen kiegészítő dolgokról beszélgettünk, és ott elmondta az akkori osztályfőnök nőm, hogy figyeljünk mindig a termékének a címkéjére, és nézzük meg azt, hogy hány E van benne. És ez olyan érdekes, hogy persze ez sokkal komplexebb, de hogy ez valamiért úgy megrakadt, és az érdekes, hogy azóta is ilyen vagyok. Igen? És biztos vagyok benne, hogy ez oda köthető vissza, mert nem mondta nekem ezt sose senki más. De ez, hogy én megnézem a terméknek a címkét, és mi van benne, és hány százalékban, és a gyümölcs ital, oké, hogy azt írja, hogy 100% narancs, de mi narancs? Igen. Mert hogy annak amúgy sokszor semmi köze a narancshoz, csak írja marketing címkeként, hogy 100% narancs, de amúgy nem tudom milyen pürékből, meg kutyafüle, meg az E330, tehát ez úgy valahogy ezek így nem maradtak, hogy mik. Igen. És ez olyan érdekes, hogy ez most nekem rendesen sokkoló, hogy tényleg kivették az osztályfőnöki órákat. Igen, nagyon.
én így már úgy vagyok, hogy nagyon nem mernék osztályfőnök lenni, mert ez a kutyafutár, az az 1 óra is végig beszélgettük, vitatkoztuk, stb. Még az sem volt elég, de így meg ez nagyon nem jó tendencia. De mi erre az ok, vagy az indok? Őszintén nem is tudom. Olyan sok a tantárgy. Bevezetnek azért olyan tantárgyakat, amit simán lehetne, tehát kimaradhatna, mert annyira nem a fősodorhoz tartozik, de mindenképpen, és hiányoznak nagyon sok olyan tantárgy, mint például konfliktuskezelés, például önismeret. Érdekes, hogy most olvastam egy tanulmányt, hogy mindenki meg van bokrosodva, és nagy aggódás folyik, hogy Istenem, ChatGPT is minden megjelent, és akkor a gyermekeink milyen szakmák szorulnak ki, és mi lesz velünk, és nem gondolkodnak, stb. És hogy egyre több agykutató is akár megfogalmazza azt, hogy itt nem attól, tehát hogy azok a szakmák és azok a vezetők, munkaerők fognak hatékonyan működni ebben a világban, nem akik a technológiai ismereteik és a műszaki ismereteik és a nagy mérnöki ismereteikben lesznek, toppon marketing, stb. Nem. Amelyik a soft skill-ekben a kommunikáció, az önismeret, a kapcsolatteremtési készségek, tehát mindazok a képességek és szakmák fognak felértékelődni, amelyek az emberi, humánus attitűddel kapcsolatosak, mert a technológia el fogja vinni a probléma megoldások nagy részét, de viszont az, hogy mi egy közösségben, egy munkahelyen, hogy dolgozunk, stb. Na ide egy közösséget, hogy vezetsz, mint vezető, hát ide nem a ChatGPT fog téged hatékonnyá tenni egyáltalán, hanem azt, hogy meg tudom-e a csapatomból, ki tudom-e venni azt, érzékelni tudom-e, hogy milyen a munkamorál, az a munkamorál miért olyan, amilyen, tudom-e úgy kérni, tudok-e úgy kommunikálni, hogy közben a másik ne azt érezze, hogy ledorongoltam, vagy éppen laissez-faire-be elment mindenki a kreatívba, hanem össze tudom-e fogni egy passzív csendest, egy impulzív agitátort le tudok-e úgy ültetni, hogy hatékonyak legyenek? Jó, érdekes dobozt nyissuk ki. Igen? Nyissuk ki. Kedves nézőink, dőljenek hátra, még 5 órát fog tartani ez a műsor. Pont ez a műsor előtt, amire ez kijön, előtte lesz egy mesterséges intelligenciával szóló műsorunk, úgyhogy ezt elég szépen majd összetudják a hallgatók, akik nézik a műsorokat kötni. De akkor beszéljünk erről a kapcsolódásról is, hogy te mit látsz, hogyan viszonyulnak jelenleg a gyerekek a mesterséges intelligenciához? Mit tudnak róla, hogyan képzelik-e, mik azok az információk, amiket ők felszednek? Tehát egyáltalán találkoztok-e már most ezzel a jelenséggel náluk is? Abszolút. Házi dolgozatokat így adnak le. ChatGPT beírja. Most éppen a táskában benne vannak a házi dolgozatok, mert hogy feladtam nekik a Ellen Pease Testbeszéd című könyvét elolvasni. És abból kellett egy másfél oldalas kézzel írott beszámolót írni. Fú, hát ez olyan volt nekik, hogy... Kimásolták. Kiütöttek, minden szinten kiütöttem a biztosítékot. Egy könyvet adok fel pszichológiából, ugye, amelyik heti 1 órás, úgymond tölteléktantárgy, azt mondják, de most már nem mondták, meg kineveltem belőlük. Ez... könyvet adok olvasásra, adtam PDF verziót is, jó? Elolvasni, és kézzel írni beszámolót. Na hát ezt így nem értették, és mondtam, azért kérem kézzel, mert lassan mindjárt nem fogtok tudni kézzel írni, és viszont a kézzel írás más agyi folyamatokat működtet, mint a pötyörészés. Úgyhogy azok az agysejtjeid nehogy elhaljanak, akkor legalább pszichóból szépen írják. És vannak egyértelműen olyan dolgozatok, amiket a ChatGPT-be légy szíves, biztos beírta, hogy miről szól az Ellen Pease Testbeszéd című könyv. És lehet halucinál, az algoritmus nem is azt fogja leírni.
Hát nem érdekel addig is, ameddig a ChatGPT neki kiadta, és ő a kicsi kacsójával bemásolta nekem, én már nyertem, már megjegyzett, egyrészt átment rajta, másrészt használta a kézírást, tehát ha átment rajta valami minimálisat megjegyzett, úgyhogy én elértem a célomat. Ez érdekes, hogy lehet, hogy akkor a ChatGPT-nek fogjuk megköszönni azt, hogy a gyerekek visszatérnek ezáltal a kézírásra, mert hogy ez egyébként egy jó technika, hogy én is tudom, hogy például nagyon sokszor azért használok valami olyan formát, amiben le kell írjam, mert tudom, hogy azzal megjegyzem. Tehát sokszor nem is nézem többet soha meg azt, amit leírtam, de egyértelműen érzem, hogy amit leírtam, az már úgy annyira rögzült, hogy az úgy elég is nekem. Én ezen elgondolkoztam, amikor Covid-ban mindenki agyonnyomott, és engem aztán agyon traumatizáltak ezzel az online oktatással, mert én ki nem állatom, és semmilyen online terápiát, csoportot, online oktatást nem szeretek őszintén. Az egy dolog, hogy muszáj csináljam bizonyos részét, de most már elfogadtam, de eleinte nagyon-nagyon utáltam, ki voltam ellene, tiltakoztam minden formája ellen. Jó, én nekem is volt egy kicsi, hogy mondjam, makacságom. Én nem értek egyet, de most már lecsengett, lehiggadtam, és most már higgadtan is úgy látom, hogy mindenki mondja, hogy az oktatás át kell álljon erre az új generációs követelményekre, és az online oktatás, és digitális oktatás, és hozzuk be az okostáblát, és PowerPointozzunk, és ilyen kvíz, és olyan kvíz. Én egyáltalán nem értek egyet ezzel. Abszolút nem értek egyet. Mert hogy feljön az alfa generáció, amelyik már a csecsemő korában görgette az Instát vagy a YouTube-ot, tehát sarkítás mindenképpen, de ezek a gyerekek ahhoz vannak szokva, hogy mindent digitális eszközökről kapnak. Ezek a gyerekek már ülnek, és amikor a PPT-imet nézik, ülnek, mint a moziban. Tehát passzívak. Az okostáblán kipötyögi a nem tudom mit. Ha még egyetemen is, akkor írunk a gépbe. Tehát, hogy effektíve, és az egyértelműen bizonyított, hogy például digitális szövegeket olvasása, teljesen más agyi funkciókat és felületesebb olvasási minőséget hoz, mint a konkrét könyvnek az olvasása. Más a megértés szintje, más a fantázia, más a bevonódás, stb. Felületi szinten olvassuk a digitális szövegeket. Ott már csak az van, hogy hallám, szűrjük a lényeget, hol a lényeg, és summázzuk a lényeget. Amikor könyvet olvasunk, azért élvezzük a szöveget, a fantázia beindul, stb. Tehát most már egyre több kutatás bizonyítja azt, hogy a nem gondolkodást, az intellektuális képességek kihasználatlanul maradnak ezzel a sok, és akkor vizuális elemekkel bombázzuk, és szinte már nem is kell a gyermek semmit se csináljon. Nem, én egyáltalán nem értek egyet ezzel. Nem azért, mert fapados vagyok, azért, mert hogy tudom, hogy bizonyos funkciók csak akkor működnek, és akkor, hogyha használjuk. Igenis a tankönyvből elő lehet venni, persze a diákok, amikor azt mondom, hogy vegye el a tankönyvet, akkor néznek, mintha az UFO-t látnának. De hogy vegye elő, olvassa a tankönyvből, igenis írjon kézzel, nem használ sem telefont, sem gépet, semmit. A kicsi füzetét, csak kacsóját használja, és igenis frontálisan elő fogok adni, és a figyelmét kérem, és próbálom érdekes, akár dumával, akár poénnal, stb. Fenntartani azt, hogy ő legalább 10-15 percen tudjon rám figyelni, annélkül, hogy én ott akrobatikus és filmeket, és nem tudom milyen látványelemekkel szórakoztatnám. Nem. Itt intellektuális munka folyik, és nem mozizunk, és nem szórakozunk. Én úgy gondolom, ebben lehet, hogy egy kicsit szigorú vagyok. De én így látom, hogyha már az iskolában is kivonulunk abból, hogy szellemi kihívások elé állítsuk a gyerekeket, és alámegyünk ennek az online világnak az, hogy minden csak a dopaminról szól, és minden rögtön, és kvízbe rögtön kell jöjjön a helyes válasz, hogy ő ne, hogy unatkozzon, hát akkor nagyon favorizáljuk mi is azt, hogy itt egy szellemileg tunya generáció nőjön fel. Kicsit az ördög ügyvédjét is eljátszva, nagyon sok helyen hallhatjuk most már, hogy ugye minden problémát valamilyen úton, módon, de a gyerekkori traumákhoz köthetünk vissza. És én azt látom, hogy egyre több
emberbe ez már egy kicsit ilyen visszás érzéseket kezd kelteni, tehát már annyira ilyen mainstream-mé vált ez, hogy folyamatosan, ja igen, mert neked is anyádtól kaptál egy pofot, azért van, vagy ja igen, mert te nem tudom, elestél és megütötted a lábad, és pont valaki még beléd rugott. Tehát, hogy most persze bagatelizálom a problémát, de nem ez a célom, hanem az, hogy egyre több embertől hallom, meg egyre több olyan beszélgetésekbe veszek részt, ahol már nem akarják ezt komolyan venni, mert azt mondják, hogy jó, most már azért mindent ne kössünk a gyerekkorunkhoz. Igen. Te hogy látod ezt, hogy azáltal, hogy bejött ez a témába, és valahol ugye egy kicsit ellent is mondok saját magamnak, mert az előbb azt mondtam, hogy szólaljunk meg, mondjuk-e, de azért mégis kijött egy akás bestseller könyv, ami ezt kommunikálja, és ez egy kicsit visszássá kezd válni, hogy most már pont emiatt, hogy eladtak millió könyvet ebbe a témába, valahol az emberek már nem veszik annyira komolyan se. A gyermekkori traumákat? Igen. Mert azt mondják, hogy nehogy már én tényleg most már mindent arra fogjak, hogy én épp annak idején kaptam egy körmöst, vagy most tudom, ennél vannak sokkal nagyobb traumák is, de ezt így bagatelizálják el sokan most már. Nagyon jó, amit említesz, mert ezen én is gondolkoztam, és mint pszichológus nem mertem nagyon csak úgy szűkebb köreimben, barátok közt, nyilvánosan nem, mert akkor már kaptam erről, hogy trauma az, amit a személy annak érez. Hát én ugye azért föllapoztam a régi jegyzeteimet, és mi nem ezt írtuk trauma definíciónak annak idején. Nem, a traumáknak egészen más meghatározásai voltak. De ezt én is nagyon furcsálottam, hogy most valaki rászól a gyerekre, vagy egyet kiabál neki, vagy kapott egy tassit, és az már trauma. Én nem értek. Én most már felvállalom ezt, kaphatok ideget, meleget. Hát csak ketten vagyunk. Hogy érzéketlen vagyok, és elbagatelizálom. Nem hiszem, mert én elég érzékeny ember vagyok, de ezt, amit te említettél, hogy most már annyi bestseller könyv, és annyi minden trauma, hogy nekem is már ez nagyon sokká kezdett válni ez, hogy már kezdnek összemosódni a pof, és az, hogy gyermekkoromban, mit tudom én, akár évekig bántalmaztak, és vagy elváltak a szüleim, vagy meghalt a nagymamám, vagy az egyik szülőm. Tehát azért nem ugyanolyan súlyú történetekről beszélünk. Tehát ezt is ki kell. És a magyar nyelvünk azért nagyon színes. Lehet bántásról beszélni, lehet sérülésről beszélni, lehet veszteségről beszélni. Nem kell mindenre ugyanazt a trauma szót. Én ezen gondolkoztam, mitől lesz jó egy személynek, mitől kap több erőt a nehézségek, sérülései, bántalmazásai feldolgozásához, ha állandóan az van súlykolva belé, hogy ez a gyermekkori traumád, és nekem is volt egy traumám, és akkor mi a te traumád, hadlám, az én traumám mi. Tehát, hogy ez a trauma túllihegése, én ezt már egyértelműen túllihegésnek éreztem, és egy ilyen mainstream topic lett a pszichológiában is, és azt tapasztalom, hogy nem. Azért a klienssel is fontos, tehát elkülönítsük, hogy ez egy bántás, vagy ez egy elhanyagolás történt, amikor a szüleim érzelmileg nem figyeltek az igényeimre. Ez egy érzelmi elhanyagolás, ami egy sérülést okozott nekem, ami egy bántás volt. Traumának én azt mondanám, ami a hétköznapi élethelyzeteitől eltérő, megrázó, nagy intenzitású válás, haláleset, munkanélküliség, ilyen természeti katasztrófa, stb. Tehát ezek a nagyobb, és érdekes, hogy visszakeresve ezt a meghatározást találtam mi, amikor Anno Domini 20 évvel ezelőtt tanultuk a traumát, hogy mi nem mostuk össze egy ilyen 10 évente egyszer kaptam egy pofot történettel, és tényleg nehogy az érződjön ki, hogy bagatelizálok, hanem szerintem érzed, hogy persze, mondom. Persze, hát én is ezért kérdezem, mert ha most a szülői pozíciót is nézzük, ugyanez a helyzet, hogy én, mint szülő is azt nézem, hogy az a gyerek nehogy
nehogy most legyen az a trauma, amit pont most csináltam neki, és ezzel elrontom az egész életét. És ez annyira betegessé vált tényleg, hogy sokszor erre figyelek, hogy megyünk valahova, tudom is én, egy hihetetlenül ki van akadva, kezelhetetlen, nincs, amit már kezdjünk vele, látszik, biztos nem aludt, mindenre fogjuk rá, de hogy olyan szintű viselkedést lepattintott nekünk 1,5 óra alatt, hogy már egyszerűen nincs, amit kezdeni vele. És akkor pörög az agyamba, hogyha most megszidom, vagy ráordítok, vagy tudom is én rácsapok a kezére, mert hogy ő nem tudom, megütött engem, és akkor valahogy neki muszáj lenne megmutassam, hogy egyébként ez egy csúnya dolog volt. Basszus, az jut eszembe először, hogy már rendesen beteges, az jut eszembe, hogy jaj, nehogy, hát aztán én traumát okozok neki is, lehet, ha majd 30 évesen pszichológushoz fog járni, és nem tudom, mit fog ő is a feleségével csinálni, egy katasztrofális ember lesz belőle, hogy én most megszidom is. És fiatal szülőként ezt látom, és ezt tapasztalom, és hallom is nagyon sok mindenkitől, hogy ez már ennyire belénk ivódott, igen, hogy nehogy traumatizáljuk a gyereket. Ez nagyon jó, amit mondasz, mert ez nagyon jellemző a mostani fiatal szülőkre, és hát, hogy ennek a sok, tehát, hogy mindenhol valamelyik nevelési, vagy pszichológus, vagy valaki megszólal, aki elmondja az ő véleményét, és 600 vélemények vannak. Persze ez a liberális, vagy neoliberális, vagy mit tudom én, mindenki kinek minek nevezi, az egyértelmű, hogy a kiabálás, a testi fenyítés, a bántalmazás az pszichésen káros. De ez nem műveljük, tehát, hogy az átlagszülő, és akkor nagyon, nagyon próbálnak ezek a szülők, akik egy csomó Popper Pétert, vagy Ransburgot, nem tudom mit, Spockot már nem olvassák, azt nem olvassák. Na mindegy, pozitív nevelés, és kötődő nevelés, és nem tudom milyen nevelést, mindent összeolvasnak, és akkor már érződik, például a játszótéren volt tehát én erre nagyon figyelek, hogy ugyanígy hisztizik a kicsikölyök, 2 évesen vágja, csapkodja össze-vissza a játékokat, hozzájut az anyához, stb. Na mondjuk én allergiás vagyok, amikor egy gyerek hozzájut a felnőtthöz, mert én úgy gondolom, hogy a szülő bizonyos helyzetekben igenis autoriter kell legyen. Tehát ő meg kell mutassa, hogy itt én vagyok drága a falkavezér, és itt vannak helyzetek, amikor igenis az fog történni, amit én mondok. Mert ha én azt mondom a gyermeknek, hogy kicsit drága pokaram, légy szíves, ne játsszál azzal a gáztűz helyjel, vagy a gyufával, mert és akkor belemennek ilyen hosszas magyarázkodáshoz, mert tudod, az a gyufa olyan, hogy és akkor fellobban a láng, és akkor lefogja, és így hosszasan magyarázzák annak a 2 évesnek, akiben látszik, hogy tombol az indulat, és így ugye a szülő biztos elolvasta valamelyik könyvben, úgy el kell magyarázni az ő szintjén, hogy megértse. De a hangja már remeg az indulattól, de attól még úgy szerintem biztos hallja, vagy látja, hogy még környezetében állunk, és ő nagyon jó fejszülő akar lenni, és akkor kicsi, drága, bogaram, de közben már remeg az indulattól a hangja, és a kölyök egyértelműen minden gyerek, mire rezonál a nonverbális üzenetre. Érzi, hogy ne anya bepöccent, kész, de itt valami gyanúskodik, mert itt kedveskedik meg, de közben látom rajta, hogy már totál ki van, és akkor a gyerek mit csinál? Még egy lapáttal rá, még inkább egyet turbózik, mert mi az igénye? Az, hogy lássak már tisztán. Lássam azt, dühös vagy? Igen, na akkor mutasd azt, hogy dühös vagy. Ne játszd meg itt azt, hogy jaj, Istenem, és akkor most én vagyok a finom és értő szülő, és akkor eljátszom, hogy kedves vagyok, mert tudom, hogy ordítani nem szabad. De legszívesebben azt mondanám, hogy befejezted, azt mondtam. De ezt úgy mondom, hogy a hangomban erő van, a szemem szikrázik, és jelöltem ki egy határt, hogy itt te most befejezted. De ezt lehet akár finoman is, de érezze azt az erőt, amivel én kijeleztem, hogy nálam itt betelt a pohár. És igenis, a gyerek meg kell érezze, hogy vannak bizonyos viselkedések, amikkel elér másoknál bizonyos határokat, és az másik számára már sértő. És igenis, ezt tanítsuk meg, mert hogyha az óvodában, mit tudom én, az tanítónéni ideülteti, vagy nem úgy szól hozzá, vagy stb., akkor ezek szülők közül van, aki nagy érzékenyen feljön, hogy hát jaj, rákiabált a tornatanár. Hát a tornatanár miután 50 gyerek futkorászik a pályán, nem suttakat, hogy kicsi drága bogaraim, most itt sorba álltok. Nem, kiengedi a hangját, és azt mondtam, sorakozó.
És hogy igenis vannak helyzetek, amik a gyerekek meg kell érni, és nem baj, nem lenne baj. Én azt szoktam mondani, amikor ez a hozzáütés van, nem, tehát én az ütést, a verést, ezt semmiképpen nem tudom elképzelni. A hangomat én is ki szoktam engedni, az enyémek azt mondták, a kicsik, a gyerekek, amikor hallották, hogy így lemeredtek. De úgy ordítottam, hogy szerintem a szomszéd is hallottam, aki tudta, hogy pszichológus, és itt értekezik arról, hogy milyen káros a kiabálás, de nem ordítottam én minden nap természetesen, de van, amikor elérte a határt, és akkor kiengedtem a hangomat, és a gyermekeim, ez kb. Mind a rajzfilmekben, tudod, minden, amikor a hajuk is így hátra, és sírtak. És mondtam, hogy na látjátok, anya kedves volt eddig. Igen, kedves volt, igen. Na, most nem volt kedves. Nem volt kedves. Na, olyan volt, ne boszorkány? Igen, olyan volt, ne boszorkány. Jó, na drágáim, hogyha nem akarjátok, hogy anyából előbújjon ez a boszorkány, akkor megkérlek, miután 3-szor szépen kedvesen elmondtam, légy szíves, csináljátok, mert jön a boszorkány. És akkor már kész izgoltak. Fontos az, hogy egyértelmű, kategórikus határokat nem fog attól traumatizálódni a gyermek, ha néha napján esetleg, mit tudom én, felemeltük egy kicsit az átlagostól magasabbra a hangunkat, vagy ha hozzáüt, akkor megfogom a csuklóját. Abba a fogásban jó kemény határozottság van, és azt mondod, hogy nem verekedhetsz sem velem, sem mással. Befejeztük. Tehát, hogyha ezt megismétled, itt letettük a játékokat, és elmentünk haza. De hogy érezze az a gyerek, hogy nem vicc, nem poénkodunk, de vannak bizonyos viselkedések, amiket egymással nem engedhetünk meg. Én azt tanácsolnám a fiatal szülőknek, hogy merjenek egy kicsit jobban bízni a saját ösztöneikben, és ne egyértelműen a könyvben, hogy most akkor mi lenne ajánlatos, és mivel nem traumatizálom. Valamikor én is kiengedem a hangomat az osztályba, és azt mondom, miután azon, hogy légy szíves, lejtek csatba, légy szíves, lejtek, kus legyen! És akkor így, és a tanárnéni kiabált, mondom, hát igen, van az a pont, amikor már úgy gondolom, hogy így tudtok figyelni rám. És tudod mit? Azt tapasztalom, hogy a gyerekek értékelik azt, ha hiteles vagy. Ha azt mondom, hogy mondtam valami olyasmit, ami bántó, sajnálom, indulatos voltam, megtörténik velem is. Az is jó, hogy a szülő tud bocsánatot kérni. De nem maszkírozzon egy olyan szerepet, erőltessen olyan szerepet magára, ami egyrészt a gyerek nem érzi, hogy hiteltelen. Igenis, a szülő autoriter és falka vezér kell legyen bizonyos helyzetekben, más helyzetekben érző, együttműködő, jó társ, jó pajtás, stb. De vannak helyzetek, amikor kicsi drága bogarai, most az lesz, amit mi mondunk. Pont. És írjatok haza, lehet dünnyögni, ennyi. Van hát én Instagramról ismerem őket, de talán máshol is mozgolódnak. Van 3 hölgy, nem akarok beleszólni, ez a címük, nem tudom, hogy ismered, de esetleg majd elküldöm, nagyon érdekes. Ők pont ezeket az élethelyzeteket formálják ilyen vicces kis videókkal, de nagyon vagány. Igen? Tehát nagyon sok az a videójuk, amikor ilyen nagyon szépen, ugyanígy, ahogy te, úgy annyira előttem van, hogy elmesélik, hogy de ne nyúl hozzá, mert lehet, hogy levágja az ujjadat, és az neked fájni fog. És akkor mondja, hogy egy pillanat, és akkor bemegy a fürdőbe, és akkor ott kiordítja magát, meg ki, nem tudom én mi, és akkor lenyugodik, és igen, drágám, és akkor kimegy a fürdőből. De hogy annyira szépen eljátszák ezeket, ezt érdemes lenne így minden fiatal szülőnek nézni azt a csatornát, mert pont ezt bagatelizálják ki, ezeket az ilyen nagyon túlzott helyzeteket. Jó, muszáj még egyetlen záró témát behozzak, bár még rengeteg dolog lett volna, de akkor ezáltal is, hogyha egy kicsit tudlak motiválni, hogy majd gyere még vissza ide. De egy témát még beszerettem volna hozni mindenképp, és az a gyerekek és a szexualitással való kapcsolat. És itt ebben az első kérdésem, hogy egy szülő mikor kell kezdjen foglalkozni a gyerekeknek a szexualitásával? A szexuális nevelésével. Igen? Jó, igen. Tehát ha most rosszul tettem fel ezt a kérdést, persze, de hogy... Meg igen, tehát nem is feltétlenül, hát a nevelésével, de hogy
mikor kell egyáltalán felismerje, meg hogy tudja felismerni azt, hogy annak a gyereknek kezd kialakulni valami olyan az életében, amit ő még nem is fog fel, de nyilván az egész életét befolyásolni és meghatározni fogja. Igen, ez is lehet egy olyan téma, amit a szülők akár túlagodnak, sokszor túlagodnak, úgy gondolom. De fontos, hogy tudjunk beszélni róla, mert ez a szexualitás mindenképpen egy nagy tabu még mindig a társadalomban, és a szülők is ugye sok mindent látunk, az online világ az kész, itt van, bent van a családunkban, a gyerekeink magán életében, és azért több más olyan veszélynek vannak kitéve, mint akár te vagy én annak idején, ez egyértelmű. Ahogy megszületünk, szexuális lények vagyunk. Tehát az a kis csecsemő egy szexuális lény, egy biológiai lény, egy lelki lény, egy társadalmi lény, stb. Tehát, hogy igenis a szexualitásunk, a nemünk, az identitásunk része. Nem kell különösebben erre is olyan rágörcsölni, és akkor most a 4 évesen leülök, és akkor elmondom, hogy a kislányok így néznek, és a kisfiúk így fotót mutatok be. Nem, egyáltalán nem. Hagyjuk a természetes rendjében, az élet a természetes rendjében hozza majd. Hazajön majd az óvodás, és azt mondja, hogy doktorosdit játszottunk, és akkor megnéztem a fütyét, és megnézte a cunimat. És akkor valamikor szülők már, tehát így már így teljesen lesokkolódnak. De hogy őszintén mi nem játszottunk doktorosdit, de igen, játszottunk doktorosdit, és a doktorosdinak pont ez volt a lényege, hogy egymásnak megnéztük, hogy neked milyen van, és nekem olyan van. Hogyha például szüleink olyanok voltak, hogy még együtt fürödtünk szülőkkel, akkor ezt hamarabb felvilágosultunk ilyen szempontból, hogy fiúknak milyen van, lányoknak milyen van. Van, akik gyerekek már 4 évesen megkérdezik, hogy akkor én hogy születtem, s hol születtem, s hol jöttem ki, s hogy kerültem be oda, stb. Tehát, hogy nagyon fontos, hogy az ők szintjükön, ha kérdez, akkor az ők szintjükön erről tudjak magyarázatot adni. Nem gólyamesézzünk, nem méhecskézünk ilyenkor, hanem azt, hogy anya és apa nagyon szerették egymást, és nagyon szerették egymás testét is, összebújtak, és akkor a kicsi magocska, amelyik a anya testébe volt, és az apa testébe is, akkor találkoztak, és ők is nagyon megszerették egymást, és akkor abból fejlődtéltek ki az anya hasában. Tehát, hogy erre van szép történet az őszintjén, ami a valóság. Nem a petesejtős, nem a mémveszőtős, stb. Kezdjük, hanem ilyen típusú. Úgyhogy ők kérdeznek általában, és amikor úgy jelzi, hogy na jó, elég volt, akkor abba kell hagyni. De aztán ugye nagyobbak lesznek. Itt a másik dolog, hogy azt azért fontos lenne, hogy egy kicsit korlátozzuk, hogy milyen tartalmakhoz férnek hozzá a gyerekek, mert itt ez az egyik nagy gyakori probléma, sajnos azt kell mondjam, hogy a gyerekek túl hamar olyan képeket, pornó jeleneteket néznek, nem mindenki, de nagyon sokan, amiket ő akár óvodásként, kisiskolásként nem tudja még, hogy az különösebben mi, látja, hogy 2 ember vagy nem többen csinálják, és van úgy, hogy a játékaikban újra akarják ezt játszani, mert neki nem az van, hogy szexualitás és hús, és magándolog, és az, hanem ez csinálják, hát akkor mi is az udvaron, vagy nem tudom mi. És akkor ez iszonyú nagy pánikot tud okozni a szülők esetében. Egy kicsit figyeljünk oda arra, hogy milyen tartalmakhoz fér hozzá. Igenis a YouTube-on felugranak azok az ablakok, ezt én se hittem, de amikor a gyermek elmondta nekem, akkor utána megnéztem tényleg, hogy játék közben ugrik-e fel az ablak, felugranak, a rákattint egyre, onnan tovább már beadja. Tehát hol szoktak ilyent nézni? Hát vagy úgy, hogy maguk közt, amikor így elmennek ide-oda bulikba, szülinapi zsúron, lemennek itt-ott udvaron, stb., akkor egyiknél van telefons, gyere nézd meg, stb., és van úgy, hogy gyerekek így kerülnek kapcsolatba. Másik dolog az, hogy akikkel írogatnak Snapchaten, meg itt-ott, ha kérnek tőlük ilyen fotókat, akkor hogy reagálják le? Egyrészt ugye nem tudhatja, hogy hány évessel írnak neki, kérik ezeket a fotókat, ne küldjenek magukról ilyen típusú fotókat. Tehát, hogy ezekről, na másik dolog, tantárgy. Hát ez az a tantárgy, ami például kellene ezekről több időt beszélni a gyerekekkel, hogy használják az online felületeket.
Na, tehát, hogy a szexualitásról sajnos, aztán jön a kamaszkor, stb., és akkor már többet néznek. Hogy lehet azt, már mikor akkora a gyerek, hogy a telefont is úgy kezeli, meg megkapja, meg észreveheti, tehát konkrétan az a megoldás, hogy tényleg valamilyen szinten korlátozni a telefonos aktivitását úgy, hogy tiltok bizonyos dolgokat? Vagy szűrőket szoktunk, mi is beállítottunk a szűrőt. Szűrőkkel lehetne próbálkozni. Mondom, ezt nem tudjuk kiszűrni, hogy ő lemegy, és a Petike telefonján megnézik. Tehát, hogy minden szűrőt nem fogunk. De, hogy mondjam, az élet nem arról szól, hogy állandóan mindent is kivédjünk. Nem fogunk, ezt el kell engedni, nem fogunk. De szülőként, ha azt tudom megtenni, és én is erre török, hogy érző és értő szülői legyek, hogyha én látom a gyerekemen azt, hogy valami nem oké itt vele, mostanában túlzottan csendes, vagy túlzottan agresszív, vagy könnyen elsírja magát, megváltozott, valami nem oké, akkor elkezdjek érzően és puhatolózva megtudni, hogy mi történt az ő kicsi vagy nagy életében, vagy hogyha látom, hogy fáradtabb viselkedési jegyek vannak, amiből igenis azt gondolom, hogy egy gyerekét szerető szülő igenis észrevesz, ha figyel. Tehát itt nem kell, hogy sokszor aggódnak, hogy miből veszem észre. Semmi, érezzed azt a gyereket, érezzed, de tudod, hogy milyen általában, milyen, ha boldog, milyen, ha szomorú. Na fogod látni, hogy most valami nem oké vele. És akkor elkezdeni. Másik dolog, nem merik elmondani a szülőnek, ha ilyen videót néztek. Ez azért fontos a szülőnek tudni, hogy kicsit megelőlegezze. Mondja azt, hogy nézd, nem gond, nem foglak megszidni, hogyha valami olyasmire kattintottál, vagy olyas néztetek meg, amit én tudod, hogy nem szeretnék. Nem gond. Csak tudjad, hogy ezeknek nincsen jó hatása. De legalább mondd el nekem, hogy ez a baj, hogy megnézted a bohócot, vagy megnézted a Scooby Toilet, vagy mi a marhaság, annyi marhaság van őszintén szólva. Kénytelen vagyok megnézni, mert hogy kell tudjam, hogy miről beszélnek, amikor nekem erről beszélnek. De őszintén van olyan, amelyiktől én is félek, és nem merem végignézni, mert eléggé félős vagyok ilyen szempontból. De hogy vannak ezek a videók, és akkor azt mondja, hogy nézd, nem gond, csak akkor beszéljünk róla, hogyha megnézted a bohócot, vagy megnézted, igen, tényleg nagyon félelmetes, és elhiszem azt, hogy amikor betukod a szemedet, és sötét van, akkor azok a képek, mert tudod, olyan az agyunk, hogy ezeket a képeket sajnos megőrzi, és ezért nem jó, ha nézünk, mert akkor ezek a képek, amikor becsukjuk a szemünket, akkor ugornak elő az agyból. És fontos, hogy megértő, elfogadó módon próbáljunk nyitani, hogyha a gyerek mégis megnézett valami ilyesmit, akkor legalább tudjunk róla, hogy ez megtörtént. Zárszóként úgy egy picit, hogyha lehet ilyen konklúziót vonni ebből a témából, hogy tehát akkor, ha jól értem, nincsen az az életkor, amikor nyomulva el kell kezdeni vele beszélni ezekről a témákról, hanem inkább mindig a saját őszintén az ő nyelvén, ha kérdez, egy kicsit beszélgetni, mesélni róla, vagy azért van az a korosztály, ahol azért már úgy szóba kell mi, mint felnőttek hozzuk, mert épp olyan időszakban van, amikor ő valószínű, hogy nem fogja ő magától, mert vagy szégyelli, vagy épp egy ilyen lázongó időszak, amikor ő nem fog erről beszélni. Igen, köszi, hogy visszahoztad a kérdést, mert pont a lényeget elfelejtettem mondani, hogy igenis van az az időszak, a kis kamaszkor, amikor aztán ők aztán nem kérdeznek, nem akarnak, vagy hogyha nagyon jó a kapcsolata, de hogyha nem feltétlenül, hogyha nagyon jó, de kicsit szégyenlősebb a gyerek, akkor nem igazán mondja azt, hogy most akkor anya vagy apa, mi is ez a nedves álom, vagy miért volt nedves a lepedőm, ugye egy fiú, hát nem tudom, hogy anyától megkérdi, apától megkérdi, tehát hogy nem valószínű, hogy ezt magától fogja indítványozni. Na de ez az a korszak, amikor viszont a szülőtől talán jobb, hogyha jön egy kezdeményezőkészség, amikor a lányokkal a menstruációról akár el kell kezdeni, ugye hormonális átalakulás, a fiúknál is, hogy ez mivel fog járni az elkövetkező években. Nagyon vagány könyvek vannak, többféle a könyvesüzletekben ilyen kiskamaszoknak szóló, rövid, frappáns magyarázatokkal, képekkel, hogy most akkor miért pattanásosodom, és akkor a menszesz, ha megjön első nap, mit csináljak, mintet csináljak, mi az, hogy óvszer, hogy kell fejezni az óvszert, stb. Tehát, hogy
nagyon sok gyakorlati kérdésre választod a gyerekeknek, és hogyha olyan, mert hogy ez egy tapintatos dolog. Most nem hogy na gyere fiam, lányom, akkor most itt megtartjuk azért ülj le, és elmondom, hogy mi a szex. Nem így képzeltem, hanem azért tartsuk meg ennek az intim és tapintatos részét, meg érdemes így ezeket, így az alapdolgokat elmondani, ha úgy érzi, hogy sokan mondják, hogy jaj, anya, ne mondjad, nem akarom hallani, nem. Hát akkor az úgy érződik, hogy szégyellős, és akkor itt vannak ezek a könyvek, és akkor azt mondom, hogy nézd, van egy vagány könyv, szerintem érdekes, neked íródott, olvasd át, és hogyha van olyan kérdés, amit nem értesz, vagy megbeszéljük, akkor én itt vagyok, nyitott vagyok, gyere. Ez a kiskamaszkort, ezt úgy hogy lehet belőni fiúknál és lányoknál, hogyha életkort akarunk mondani? Hát már 10-11-től kezdődik. Uh-huh. Jó, köszönöm szépen, hogy válaszoltál ezekre a témákra. Köszönöm és szépen, És tényleg olyan sok dolog marad benne, hogy én még remélem, hogy lesz egy második is. Jó. Rendben. Köszi szépen. Nézőinknek, hallgatóinknak is köszönjük szépen, hogyha tetszett ez a műsor, és hasonlóakat szeretnétek még nézni, akkor arra kérünk, hogy iratkozzatok fel a csatornára, illetve mindazt már tudhatjátok, és láttátok, a leírásban találjátok a Patreon linket is, ahol már segíteni is tudjátok a csatorna jövőjét. Sziasztok!